Mit adott nekem a Rákóczi? Olyan tudás, amit a jövőben is fogok tudni használni. Életre szóló élményeket és barátságokkal szereztem. Itt találtam rá önmagamra, hogy mi érdekel, és mivel szeretnék foglalkozni a jövőben. Példaértékű tudás, amit kaptunk, kitartást, amit tanulhattunk. Hálás köszönet a barátokért, akikkel találkoztunk, és a tanárainkért, akikre felnézhetünk. Sok hasznos, az életben is kamatoztatható dolgokat tanulhattam meg az évek alatt. Felejthetetlen élményekként maradtak meg bennem a különböző előadások és a nyárközeli osztálykirándulások. Az iskola adott nekem tudást, barátokat, felkészültséget a jövőre. Önbizalmat épített, büszkeséget adott. Felsorolni is nehéz, mi mindent köszönhetek a Rákóczinak. A tanárok nagyszerűek, sok mindenre megtanítanak minket. A sok kirándulás, izgalmak, a jó pillanatok számomra örök emlékek maradnak. Megtanított önmagamban bízni, hogy igenis érdemes dolgokra időt szentelnem. Nem hiába mondták nekem a tanárok ez alatt a pár év alatt, amit itt töltöttem. Tanulj, fiam, majd meglátod, jót fogsz tenni. És igazuk lett. Most már nyugodt szívvel tudok tovább menni a középiskolába, és tudom, hogy vissza fogok még jönni, de hogy megköszönhessem a tanároknak azt a több száz órát, amit velem megszenvedtek. Köszönöm. Többek közt érett véleménynyilvánítást és józanítélő képességet, hogy lássam, mi igaz és mi hülyeség. Szóval én büszke vagyok arra, hogy ide járhatok. Jó iskola, színvonal magas az iskolák közt. Magabiztosságot, alapokat, barátokat, élményeket. A Rákócziban eltöltött 9 év számomra életre szóló élményt jelent. Itt tanultam meg, hogy mit is jelent a barátság, akaraterő, kitartás. A sok sikerélmény, tapasztalat számomra felülmúlhatatlan. A tanítók csak az ajtót nyitják ki, belépned neked kell.